sokszor hallottam ezt a figyelmeztetést. Vigyázz magadra, nehogy valami bajod essék. És emiatt meg is voltam győződve afelől, hogy a dolgok csak úgy megtörténhetnek. Véletlenszerűen. Mit csinálsz, Anna? Őrzöm a paradicsomokat. Mit csinálsz? Hát igen, nézd csak, az egyik már megpróbált megszokni. Komolyan? Persze, ez túl magasra ugrott, és nézd, mi történt vele. És te mivel foglalkozol pontosabban? Akarom látni, hogy ugrik a következő. Psst, maradj csendbe, mert megijeszted őket. Ó, értem. Szeretnéd, hogy megmagyarázzak neked pár dolgot? Igen, de halkan, nehogy elszalasszam a mutatványt. Minden történéshez szükséges egy indító ok. Hát persze, szabadságra vágyott, meg akart szökni, nem akarta, hogy megegyük. Ha így állnának a dolgok, akkor a fű is elszaladna a lábunk alól. Nem akarná, hogy letapossuk. Ettünk mi cseresznyét is, és nem próbáltak meg kiugrani a kezünkből, de mégis... Gyere csak, vizsgáljuk meg, hogy mégis mi az, ami lehetséges, és mi az, ami nem. Az evolúcióban az anyag képes gondolkodni, vagyis a paradicsom szabad akar lenni. Hát igen, nem ezt mind mondom én neked. De ez lehetetlen, annak ellenére, hogy sokan így gondolkodnak. De... Az első dolog, amin el kell gondolkodnunk az, hogy minket hogyan teremtettek. Mi nem csak anyagból állunk, van egy lelki oldalunk is. Ha csak anyagból lennénk, akkor gépiesek lennénk. Nem tudnánk feladatokat megoldani. Honnan tudom, hogy mi anyag és mi nem? Anyag mindaz, ami tapintható, mikroszkóp alatt megfigyelhető, vagy megmérhető. Aha! Az étel tehát anyagból áll. Igen, az étel anyag. Nem tud gondolkodni. Igen, de én még mindig úgy hiszem, hogy a paradicsom szabadságra vágyik. Hihetsz, amit akarsz, de a szabadság lelki szükséglet. Például, hány kilogramm szabadságra van szüksége a paradicsomodnak? Nem tudom. Na látod, a lelki dolgokat nem lehet megmérni, de amikor Isten megteremtette az embert, lelket is adott neki. Egy helyet, ahol ő gondolkodni tud. És hogy hívják azt a helyet, ahol az ember gondolkodik? Az evolúcióban ezt agynak nevezik.
De az agy anyagból áll. Meg lehet mérni a méretét és a súlyát. Pontosan, látom, kezded érteni. A helyet, ahonnan a gondolatok jönnek, a Biblia szerint léleknek hívják. És milyen formája van? Mivel lelki dolog, nincs formája és nem tapintható, meghatározhatatlan és láthatatlan. Tehát az ember lélekből és anyagból áll? Igen, az ember anyag és lélek. Áhá, és így lett az ember élő lélekké, igaz? Igen, a paradicsom ahhoz, hogy megmozdulhasson, szüksége van lélekre. Értem, akkor nem kell többé őriznem őket. Őrizheted, amíg akarod, de nem fog történni semmi. Most már megértettem, hogy a paradicsom nem tud mozogni. Ahhoz, hogy bármi történhessen, Vagyis bármilyen hatásnak. kell legyen egy oka. Tehát ki lehet az oka?